Edward a Canby. Ha lecsúszott detektív, nem túl aktív. Az alkohol sem úgy folyik már mint régen. Az ügyek száma sem annyi, mint csillag az égen. De egy remény ez marad, a harcú leány közszerelmet van majdon. Addig visszatennie kell magát, meg gazdagék nem adtak ingyen banánt. Edward a Canby, ma nem hitte, hogy zombikat fog verni, pedig vernie kell bizony, vagy a Hardwood leánykával nem lesz jó a viszony. Igaz pénze nincsen, de kódja az van, no, de az Ablaxaurus az oda kap. A láda tele kincsel, a Medusa meg trippel. Szereti a látvány, de sose hátrány, mert a szobrok segítenek, a Medusáknak véget vetnek. A lépcső is nagyobb, paranormális, de az a páncél biztos nem normális. Kell valami nehéz, de kézbe való, hogy normalizáljuk, mert az a jó. A katyába csak akkor kell menni, ha azt akarod, hogy az ellenember tudjon lenni. No, meg később megsüti ér, Edward a Canby. A lecsúszott detektív nem túl aktív. Az alkohol sem úgy folyik már mint régen. Az ideg száma sem annyi, mint csillag az égen. De egy remény ez marad, a Hardwood leány közszerelmet van majdan. Addig visszatennie kell magát, mert gazdagék nem adnak ingyen banánt. A főbe jár a tabu téma, kivéve ha meg akarsz halni még ma. Ha meg akarsz halni ott az öreg néni a kandalló előtt. Ha hozzáérsz, nem mutatja, hogy intézel. De a dohányzás is káros, mert 5 HP-t veszek. De a kancsó megoldja persze, ha van eszed. A főbe jár a tabu téma, kivéve ha meg akarsz halni még ma. Ha meg akarsz halni ott az öreg néni a kandalló előtt. Ha a főbe jár a tabu téma, kivéve ha meg akarsz halni még ma. Ha meg akarsz halni ott az öreg néni a kandalló előtt. Ha hozzáérsz, nem mutatja, hogy intézel. De a dohányzás is káros, mert 5 HP-t veszek. De a kancsó megoldja persze, ha van eszed. A főbe jár a tabu téma, kivéve ha meg akarsz halni még ma. Ha meg akarsz halni ott az öreg néni a kandalló előtt. Ha hozzáérsz, bemutatja, hogy intézel. De a dohányzás is káros, mert 5 HP-t veszed. A kancsó megoldja persze, ha van eszed.